dolgozott már az Experience, természetesen nem cirkuszi sátorban, hanem arénában. Úgyhogy ott középen volt a színpad, tehát 360 fokos szögben elég kényelmetlen. De hát én, amikor megnéztem ezt a sátort, akkor úgy gondoltam, hogy megint egy különleges darab fog születni, hiszen az, hogy egy színházban megcsinálja az ember a produkciót, az egy állapot, de így, hogy alkalmazkodni kell egy más optikához, azért is jöttem le, mert én szeretek dolgozni, szeretem a kihívásokat átidalni. Igazság szerint ez azért jó ez a darab, nagyon egyetemes. A Sinatra névez bárhol a világban, ez ugyanazt jelenti, mint itt nálunk. Az előadók, illetve a produkció, ez meg sikerült olyan jól, hogy felveszi a versenyt bármelyik működő produkcióval. Jó emlékek kötnek ide, hiszen az első Boronczy-Názi előadás az Ajda volt, amit szintén én rendeztem, akkor is olyan izgatottak voltunk, mint most, hogy csak ugye akkor az első alkalom volt, az jól sikerült, azt gondolom, és reménykedünk benne, hogy hasonló nyomokat hagyunk itt a Boronczy színpad színpadán is, és a nézőkben is, mint az Ajdával. Tőleg Román Sándornak lesz majd itt nagy feladat a térformákkal kapcsolatban, és hát nekem is, mert ugye azért több felé kell játszani a színészeknek, ugye ott egy frontban játszás a szokás a színházi előadás néhány szemszögből, itt pedig majdnem körbe kell játszanunk a teret, úgyhogy ez értelmezhető legyen a néző számára is, és ne hagyjunk ki senkit. Ez egy nagy társas játék, nem szeretnénk, hogyha azért, mert valaki két szélen ül, kevésbé érteni, látná a produkciót, mint az, aki középült. Egy új darab belekerült, hiszen nagyon gyors munka volt, mint ahogy szokott lenni az általában, hogy nem volt rá túl sok időnk. Próbáltam azokat a hiányosságokat, amit esetleg adódtak, ezeket átgondolni, néha kijavítani. Volt egy elvarratlan szál, azt hiszem a darabban, ezt most pótoljuk. Úgy voltam vele, hogy ez így ebben a formában Békés Csabán legyen látható először. 8-án van a bemutató, és onnantól kezdve egész 24-ig játszunk, úgyhogy várunk mindenkit szeretettel.